Mostani versenyzőnk fiatal kora ellenére nagyon hamar és nagyon sokat találkozott a bürokráciával. Őt úgy hívják, Zábói Tibor, le is írta, címe Levélbomba, előadja Sinkovics Imre. Jelentés az igazgató elvtárs részére. Jelentem, hogy az 1982. január 13-án a felbontó csoporthoz érkező K14-es zöld színű küldemény felületén sárnyomokat találtunk. Sérülten érkezett felirattal láttuk el, és a 11. paragrafusnak megfelelően új lenyomatainkkal feltűnő helyen a megérkezés tényét igazoltuk. 10 óra 25 perckor Kovács Rozália, főbontásvezető, a küldeményt felbontotta, és mi mindnyájan a levegőbe röpültünk. A robbanás következtében Kovács Rozália egyik fülére azóta is szörnyet hall, és a baleset óta képtelen a haját előre fésülni. Az ügyirat teljes egészében megsemmisült, ezért kérem, hogy az 1-es, 2-es és 25-ös nyilvántartásból való törlését, illetve az iktatás mellőzését engedélyezni szíveskedjék. Kovács Dezső, bontó és iktató. Jelentés az igazgató elvtárs részére. Jelentem, hogy január 14-én a felbontó csoportnál ellenőrzést tartottam. Az 1-es, 2-es és 25-ös nyilvántartásban szereplő január 13-án érkezett küldemény a többi nyilvántartásban 3-tól 25-ig, illetve 26-tól 63-ig nem szerepel. Így az iktatás nyilvánvalóan nem történt meg. A csoport vezetője Kovács Rozália hallászavarokat szimulál és állandóan fésülködik. Kérem az ügy kivizsgálását, egyben kérem, hogy az eltűnt iratot megkerüléséig a 82/13/14-es számmal jelöljük. Megjegyzem, a felbontó csoport helyisége füstös, koszos, a plafonról széklábak lógnak, az ablakokban nem ér össze az üveg. A mai napon ezt jeleztem a gazdasági osztály felé. Kovács Gizella, akta ellenőr. Gyászjelentés. Értesítem az intézet dolgozóit, hogy szeretett, majd nagyon megutált férjem, K. Kovács Mihály tartós munkahelyi ártalom következtében elhunyt. Temetése folyóhó 18-án hétfőn lesz, egész délután. Özvegy K. Kovács Mihályné. Feljegyzés a jogi csoport részére. Kérem, hogy a 82/13/14-es ügyirat eltűnésével kapcsolatban keressék fel K. Kovács Mihály özvegyét, és tapintatosan érdeklődjenek volt dolgozónk hagyatéka felől. Amennyiben azt az özvegy nem nehezményezi, tartsanak alapos házkutatást. Egyben adják át a szakszervezet ajándékát, maximum 30 forint. Ha lehet, ne hátráltassák a temetést. Kovács Gyula, aktahűlés vizsgáló. Jelentés az igazgató elvtárs részére. Jelentem, hogy a 82/13/14-es ügyirat eltűnésével kapcsolatban a vizsgálatot lezártam. Megállapítást nyert, hogy január 13-án a küldemény megérkezett. Ezt a bontócsoport dolgozói is elismerik. A vizsgálatnak fontos részét képezte, hogy K. Kovács Mihály a levélbontás után vagy jóval előtte repülte ki az ablakon, illetve a kirepülés előtt tört ki az üveg, vagy közvetlenül utána. K. Kovács Mihály írásbeli figyelmeztetésére javaslatot teszek, mivel engedély nélkül szóbeli figyelmeztetés ellenére az ablakon keresztül távozott. Felelőtlen dolgozónk halálhíre nem nyert bizonyítást, mivel özvegye a koporsóban nem engedett betekintést. K. Kovács munkahelyén azóta sem jelent meg, sem az ajtón, sem az ablakon keresztül. A 82/13/14-es ügyirat keresését továbbra is folyamatba helyezem. Kovács Gyula, aktahűlés vizsgáló. A vezérigazgatóság levele az intézethez. Közöljük január 13-án eltűnt levelünk kivonatos tartalmát. Az egyiptomi
30 000 forintos szakszervezeti kirándulásra már nem lehet jelentkezni.